Na szevasztok gyerekek, a Telekom felkeresett, hogy beszélnék-e a számhordozásról nektek. Mondom, miért ne? Igazából tök aktuális a téma, mert néhány hónapja váltottam így telefonszámot. És mondjuk azt, hogy ennek nem feltétlen vannak jó oldalai. És eszembe jutott egy tök érdekes sztorit, ami lehet, hogy egyébként egy picit vicces is. Ugye, hogyha számot cserélsz, tök nagy macera az, hogy mindenkinek egyesével elküldözgesd a számodat. Tudom, hogy van körüzenet, mindegy, én egyesével küldözgettem-e. Az a helyzet, hogy nem feltétlen mindenkinek tudtam én azt elküldeni, mert rengeteg ember nem jutott eszembe, pedig azt hittem, hogy már mindenkinek elküldtem, és ebből azért voltak kisebb-nagyobb viták. Például volt, aki megbízott egy melóval, és én annak a drága a megbízónak a számát elfelejtettem elmenteni. Na most ezzel egyetlen egy probléma van, hogy ő nem tudta, hogy nekem új számom van, és nem is értettem, hogy miért nem keres, pedig addig igazából napi szinten beszéltünk az adott projektről. És megmondom őszintén, hogy egy kicsit berágtam, hogy nem ad további információkat. Itt még nem tudtam, hogy én vagyok a hülye. Mondom azért, csak írok már neki egy e-mailt, hogy mi a helyzet. Szinte éreztem, ahogy leírja, hogy ő azt hogy gondolja is, és milyen hangsúlya mondaná ez a miért van neked kikapcsolva a telefonod már egy hete? Hoppá. Mindegy, az a lényeg, hogy megbeszéltük, hogy igen, én voltam a hülye, számot cseréltem, és nem szóltam neki. Bah. De aztán meg is lepődtem, mert nem rágott be annyira. Jó, oké, volt egy kis izé, de nem rágott be, pedig egy hetet állt a projekt. Kb. Nem tudom, 5-6 nap. Nagyjából egy hetet át így a projekt, úgyhogy nem tudtam én se hozzányúlni nagyon, mert nem mondott infót. Mindegy. Hát mondom, azért ezt így megúsztam, mégiscsak egy munkáról van szó, és hát azért csak megúsztam, folytathatom. Gyerekek, olyan szintű szivatásban volt részem több napon keresztül, amit egyébként valahol megértek. Hát hogy is mondjam, hogy képzeljétek el, szándékosan variált. Mindent megcsináltatott velem kétszer, és utána pedig azt mondta, hogy hát ez így nem tetszik neki. Tipikusan olyan volt, mint az üvegtigrisben. Sásványvize van? Van. Szénsavmentes? Akkor szénsavast. Hú, de hány ember volt, akinek elfelejtettem megadni a számomat, és így itt találkozok valahol? Milyen le vagyok tiltva? Miért nem veszed fel nekem a telefont? Ilyenkor jön az, hogy védekezni kell. Azt mondod, hogy figyelj, én körüzenetbe elküldtem mindenkinek. Természetesen a telefon nem mutatja az összes embert, csak hogy mit tudom, 50 embernek elküldted azt az SMS-t. És így mutattam már. Reflexből vettem elő, hogy látod? Itt van. Nem, dehogy is nem vettem elő. Azért vállaltam el ezt az együttműködést, mert hát szeretném, hogy ti azokat a hibákat, amiket én elkövettem, azokat ti ne kövessétek el. És egyébként én is visszacsinálnám. A mai világban már számot váltani szerintem sokkal nehezebb, mint például 10 éve. Mert mi volt 10 éve? 10 embernek megadtad a számot, slussz, pont, megbeszéltétek, új szám. Na de most már nem ez van. Most már ugye két lépcsős belépés van nagyjából mindenhova. Például nekem. Facebook, YouTube, Instagram, minden, és ugye SMS-be kapod a kódot. Na de, mi van akkor, hogyha te ezekből bármelyiket elfelejted átállítani az új számodra? Ami még szerintem nagyon nagy macera az, hogy a banknál átírni a számodat. És nem az a baj, hogy te befáradsz oda szépen, mert bemész, és átírod a számod, nem. Ez általában akkor fordul elő, legalábbis nálam az volt, hogy akkor jutott eszembe, hogy nem állítottam át a banknál a számomat, amikor be akartam itthon lépni és utalni. Az nem kellemes. Telefonon nem tudod. Vagyis hát én nem tudtam. Szóval igazából én tudom nektek ajánlani ezt a számhordozást, és nem kerül semmibe. És ami még durva, és tényleg ezért szidom magam nagyon, hogy annyira egyszerű, mint az állat. Nem kell ezerfele futkorászni azzal, hogy figyelj már, hey, én meg akarom tartani a számomat. Szóval igen, ennyi meg egy bambi, hogyha titeket esetleg ez érdekel, akkor ide a leírásba beteszek egy linket, amin keresztül meg tudjátok nézni, hogy hogyan történik pontosan ez a számhordozás egyik szolgáltatótól a másikhoz. Köszönöm szépen nektek a figyelmet, remélem, hogy tetszett ez a
kis informatív videó. Na, pisztácia, szevasztok!